Tápkábelek, a hifi láthatatlan része. És itt a lényeg, ez a kulcs, hogy része a történetnek. Ha nincsenek is mindig annyira szem előtt a hifi láncunkban használt kábelek, én azt gondolom, ugyanúgy meghatározó részét képezik a rendszerünknek, mint a hangfalak, az erősítő, DAC és a többi, a végső, jó minőségű zenei reprodukció előállításában. Sziasztok, Kádas Norbert vagyok, a Hifi Daily csatornát látjátok. A mai részben ismét tápkábelekről fogunk beszélni, amelyeknek a jelentőségét nem tudom eléggé hangsúlyozni, hiszen ha csak nem gőzgéppel hajtod az otthoni hifidet, akkor első körben mindenképpen szükség lesz egy jófajta csatlakozásra az elektromos hálózathoz, hogy egyáltalán életre keltsük rendszerünket. A mai alkalommal 3 tápkábelt ajánlok a figyelmetekbe, amelyek itt nálam az én erősítőmmel egyértelmű előrelépést, javulást eredményeztek a rendszerem hangjában a gyári tápkábelemhez képest. Ügencsak megdobva ezzel a zenehallgatás élményét. Lássuk! Hogy magamat idézzem, azzal kezdeném, hogy van egy jó és egy rossz hírem. Márhogy azok számára, akiket hasonló kérdések foglalkoztatnak, mint jó magamat. A rossz hír az, ahogy már egy korábbi tápkábelekről szóló videómban is taglaltam már, hogy a 100 000 forint alatti árkategóriában az én Audiolab 6000A erősítőmhöz nem igazán találtam a megfelelő tápkábelt. Pedig kipróbáltam nem egy és nem 2 példányt, de csak nem adta ki. Vagy semmilyen hatásuk nem volt, vagy rossz irányba vitték el a hangképet, vagy olyan minimális változást eredményeztek, amire azt mondtam, hogy ez így nekem nem éri meg, ez kevés. Vakartam a fejemet, hogy ehhez az erősítőhöz akkor mit? Feljebb kell menni árban? Hát feljebb. És itt jön a jó hír. A 100 000 forint feletti ársávban egészen 200 000 forintig bezárólag mondhatni, kinyílt a világ. Tulajdonképpen mindegyik tápkábel, amit kipróbáltam ebben az ársávban, egy értékelhető, előrelépést jelentő változást hozott hangzásban a gyári tápkábelemmel összehasonlítva. A 3 tápkábel, amit mélységében tudtam tesztelni, az egy Isotech, egy Transparent és egy Neotech tápkábel volt. A tesztelés során roppant egyszerűen jártam el, az adott tápkábelt bedugtam az erősítőmbe, a másik végét pedig egyenesen a falba. Nem használtam semmilyen tápszűrőt, más egyebet, kizárólag a kábelek hangjára voltam kíváncsi. Akkor elsőnek nézzük is a Isotech Evo 3 Sequel nevezetű tápkábelt. Ez a kábel sokak számára ismerős lehet, régóta egy kedvelt, népszerű tápkábel a piacon, melynek ez a 2 méteres darabja jelenleg 110 000 forint környékén kapható. Ez a kábel szerintem a minimum, ami egy tápkábeltől elvárható tudásban, teljesítményben. Ezen a kábelen mondhatom klasszikus, ahogy a zene kiszabadul a folytottságából, és könnyedén a maga természetes valójában szólal meg. Ahogy kell, a basszus megdobban, megdörren, az énekhangok tisztán, dallamosan szólalnak meg, a magasabb tartományba eső hangok pedig jóleső éllel, kontúrosan harapnak bele a levegőbe. Például Marcus Philippe-től a Pink Panther című dalban, ami egy nagyon kis kellemes, laza feldolgozása az ismert nótának, az Isotech kábellel a gyári tápkábelekre jellemző kásásabb, fedettebb hangzást felváltja egy tiszta, rendezett hangkép. A nagybőgőnek itt már megjelenik a teste, ahogy berezonál a hangszer, vagy ahogy a szaxofon több térrel, több levegővel, még több rézzel szólalt meg. A zenei részek bim-bám-bum megjelennek, szépen elkülönülve egymástól. A zene feláll a székből, előrelép, és úgy adja elő magát. Egy szóval ez az Isotech Evo 3 Sequel tápkábel szerintem egy abszolút jó hangú, stabil, működőképes darab,
Persze a puding próbája az evés, vagyis azt majd te tudod eldönteni, hogy a saját erősítőddel mennyire találják meg egymással az összhangot. A következő kábel a Transparent High Performance művésznevű tápkábele, amelynek ez a szintén 2 méteres darabja mintegy 160 000 forint magasságában érhető el. Ugye ez valamivel már drágább, vastagabb, illetve kézzel szerelt, illesztett csatlakozókkal rendelkezik. És ezt használom én az erősítőmmel. Egy előző videómban már teszteltem összekötő kábeleket a Transparenttől, amelyek nagyon tetszettek akkor, egy magasabb szintre emelték a rendszerem hangját, úgyhogy gondoltam, nézzünk rá a tápkábelekre is a Transparenttől, hát ha találunk valami hasonlóan jó hangú finomságot. Amikor először meghallgattam ezt a tápkábelt, szinte azonnal tudtam, hogy na ez az, ezt kerestem. Ugyanis itt már drámai a különbség a gyári tápkábelemhez képest. Ezen a kábelen a zenében hihetetlen csend van. Egy gyönyörűen tiszta, egységes, mindenfajta alapzajtól mentes zenei hátteret kapunk. Billy Cobham Africa's Sound című nótájában körülbelül 1 percnél a háttérben finoman feltűnik egy pergődob, hol halkabban, hol erősebben. Az Isotech kábellel hallgatva nem voltam benne biztos, hogy seprűzik, vagy pörget rajta a dobos. Amikor átváltottam a Transparent tápkábelre, egyértelmű lett azonnal, hát persze, pörget a dobos. Ezzel csak azt akartam mondani, hogy ha minél úgymond zajmentesebb tápkábelt kötünk be az erősítőnk mögé, annál több zenei információ tud eljutni a fülünkig. Ami ha nem is mindig tudatosul bennünk, ellenben gazdagabb, élménydúsabb zenehallgatást tesz lehetővé. Aztán elképesztő, hogy milyen széles dinamika tartománnyal tolja meg a zenét ez a kábel. Az Isotech tápkábel után olyan volt, mintha feltekertem volna a hangerőt 1-2 decibellel. A halk és a hangos részek közötti különbségek, ívek tökéletesen átjöttek. Rengeteget hozzáadva az adott mű zeneiségéhez, lendületéhez. Sokkal több élettel, kifejező erővel szólalt meg bármi ezen a kábelen. Azonban a csúcs számomra ebben a kábelben az a térérzet, amit behoz a buliba. A Naturally Seven átiratában, Sting Shape of My Heart című nótájában az Isotech kábel is nagyon szépen kidomborítja a férfi énekhangokat, a férfi kórus együttes hangját. A Transparent kábellel azonban a zene nem csak hogy kilép a hangfalak síkjából, megnyújtva, szélesre húzva a hangszínpadot, hanem mélységében is olyan plastikusan helyezi föl a zene szereplőit, az énekhangokat, a szólamokat, a különböző csettenő, csattanó hangokat, olyan térérzetet ad, hogy mondom, mi ez? Csöves erősítő? Nem, csöpi, ez egy kábel. Ja. Mondjuk lehet benne valami, hogy a gyártó ezt a kábelt már high-end szintű rendszerekhez is bátran javasolja. Minden esetre nálam betalált, én végre maximálisan elégedett vagyok ezzel a Transparent High Performance nevű tápkábellel. Végül a mai harmadik kábelünk a Neotech NEP 3003-as tápkábel. Ez a kábel, márhogy ez a kábel itt a kezemben, ezekkel a csatlakozókkal körülbelül 130 000 forintba kerül. Ezt a kábelt méterre lehet vásárolni, ezért ugye a végső ár attól függ, hogy milyen dugókkal kéred. Mert például a Neotech kínálatában is léteznek ennél drágább fajta csatlakozók. Ezzel a kábellel már volt szerencsém találkozni, és anno rendkívül meggyőzőek voltak a tapasztalataim vele kapcsolatban. Ami nagyon tetszik benne, az a tiszta, intenzív, ritmusos hangja. A 3 tápkábel közül talán ez szól a legtisztábban. Ami azt jelenti, hogy leginkább a közepétől felfelé eső frekvenciatartományok kapják a legtöbb reflektorfényt és figyelmet. Mind a női és férfi énekhangok tisztán, üdén,
a rezes hangszerek eredetien fémesen szólalnak meg, a gitárhúrjai, a zongora billentyű hangjai kellemesen csillognak, villognak. Ugyanakkor megvan a staccato a hangjában, rendkívül precízen, kitűnően időzítve adja át a tempót, ritmikát. Összehasonlítva az előző transzparent tápkábellel, ezen a kábelen a zene egy kicsit összezsugorodik, zömül, nem rajzol akkora teret eléd. Illetve amit most vettem észre, hogy ez a Neotech tápkábel mélyekben egy kicsit vékonyabb, kevesebbet ad. Például az említett Naturally Seven-től a Shape of My Heart című dalban a férfi kórusnak hiányzik az az öblösebb, búgó jellege a mély szólamokban. Vagy a legjobb példa talán rá, hogy a Guns N' Roses-tól a You Could Be Mine című számban, míg a Neotech-kel hasít, a Transparenttel dübörög a zene. Na persze, ezek nem hatalmas, hanem kicsi különbségek, de azért ott vannak. Mindazonáltal az én gyári tápkábelemhez képest ez a Neotech NEP 3003-as tápkábel egy egészen más, magasabb szintet jelent, úgyhogy csak ajánlani tudom. Főleg talán azok számára, akiknek a rendszerében a hangfalak, az erősítő egy bögyültebb, vastagabb hangzással rendelkezik. Végezetül még egy mondat arról, hogy végső soron a megfelelő tápkábel kiválasztása nem élethalál kérdése. Annál fontosabb. Köszönöm, hogy újra velem voltatok, hogy megnézzétek ezt a videót. Ha tetszett és hasznosnak találtátok, kérlek iratkozzatok fel és nyomjatok egy like gombot. Ha van megjegyzésetek, írjátok meg a komment részben vagy e-mail útján. A viszontlátásra!